a hűtlenekről. Ó, hervattan és szürkén hever immár mindaz, mi eréten nemrég még zöldellős tarka volt. És a reménynek mennyi mézét hordtam kaptáraimba innen. Megvénültek mind az ifjú szívek. Bár csak vénültek volna meg, ám de elfáradtak csupán. Közönségesek immár és kényelmesek. Úgy mondják, jámborak lettünk újra. Nem régiben még láttam őket, amint jókor reggel kirohantak a szabad babátor lábakon, ám de elfáradt megismerésük lába, és megtagadják még reggeli bátorságuk is. Bizony mondom táncos módjára emelte lábát egykor némeikük. Hivogatta bölcsességemben a nevetés, aztán meggondolta magát. Épp az imént láttam, amint térden görnyedezve a keresztövéhez csúszott. Szunyogok és ifjú költők módjára csapongták körbe egykora szabadságot, meg a fényt. Alig hűlt ki bennük az ifjúság és már is borongva súgnak-bugnak a kemences útban. Tán attól rettent meg szívük, hogy elnyelt engem a magány, mint valami cet. Hegyezték is tán fülüket a hosszas vágyakozásban, hiába várva a jöttömet hírelő trombita szót és hírnököt. Ó! Mindétig csak kevesek szíve őrzi meg játszi kedvét a hosszú várakozásban és ezek szelleme türelmes is marad. Ám de a többi gyáva, a többi mindétig a túlnyomó többség, a mindennaposak. A felesleg a szám fölöttiek. Gyávák ezek egytől egyig. Kirámütött annak ugyanolyan élmények is útjába akadnak, mint nékem. Hullák és tréfamesterek szegődnek tehát társául legelébb akik pedig másodízben társául szegődnek, hívőinek mondják majd magukat. Eleven csapat, sok szeretet, sok balgaság, sok éretlen tisztelet. Szívét mégse kösse ilyes hívőkhöz az kireámütött az emberek között. Nem hihet ilyen tavaszi tarkarétben, aki tudja, mi állhatatlan gyáva az ember. Akarnának mást, ha bírnának mást akarni. Megrontanak a félszívűek mindent mi egész. Mi panaszkodni való van abban, hogy elfonjad a levél. Csak menjenek, csak háljanak. Ó Zaratusztra! Ne panaszkodj! Fuvincs alájuk inkább zizegő szeleket. Fuvincs alájuk, ó Zaratusztra, hogy mielőbb eltávozzék tőled minden hervadás. Jámborak lettünk újra vallják elhűtlenek, és akad közöttük olyan is, aki még ahhoz is gyáva, hogy bevallja ezt. Szemébe nézek hát az ilyennek és szégyenpírban égő orcájába vágom. Imádkoztok újra, ez lett hát belőletek. Márpedig imádkozni gyalázat. Nem mindenkinek. De az néked és az nékem is kiknek fejünkben székel a lelkiismeret. Néked gyalázat az imádkozás. Hisz jól tudod gyáva ördög lakozik te benned, ki kedvét leli az imára kulcsolt kézben. Az ölbe hanyatló kézben, és szeretne berendezkedni kényelmesen. Ez a gyáva ördög sugdossa füledbe, Isten létezik. Csak hogy a fénytől írtózók közé tartozol így, kiknek soha nem hagy nyugtot a fény. Napra nap mind mélyebb éjszakába és ködbe kell dugnod immár fejedet. És bizony mondom, jól választottad meg az órát, mert épp most röppennek fel újra az éjmadarai. Eljött az összes fénygyűlölő népség órája, az esti és ünnepi óra mi nincs tétlenkedés. Hallom őket, érzem szagukat. Eljött órája portyázó vadászatuknak. Csak hogy nem hajtó vadászatám ez, hanem vontatott, béna, szaglászó settenkedés és imamotyogászat. Vadászat érzelgős nyúlszívekre. Minden csapdát fölállítottak megint a nyúlszíveknek. És bárhol is libbentem föl a függönyt, éjeli lep keröppen elő mögüle. Egy másik éjeli lepkével üldögélte vajon? Mert kis rejtőző gyülekezetek bűzét érzem mindenütt. És ahány szeglet annyi új prézsmit álló testvér, és bűzük minden zugot betölt. Együtt üldögélnek hosszú estéken át és így beszélnek, legyünk gyermekké újra. És mondogassuk, hogy édes Istenem, míg nem a jámbor cukrászok süteményén mogva elcsapják gyomrukat. Avagy valami ravaszul leselkedő keresztes pókot bámulnak hosszú estéken át. Ki a többi póknak így tanokat prédikál, kereszt iránt hálózz be, úgy a jó. Avagy naphosszat valami mocsárpartján üldögélnek horgászbottyaikkal, és ettől mének képzelik magukat. Csak hogy aki ott halászik, ahol hal elvétve sem akad, azt én még csak felszínesnek sem mondanám. A Avagy hárfázni tanulnak valami dalköltőnél jámbor örömest. Ki legszívesebben fiatal nőcskék szívébe hárfázná magát, mert elege van már az öreg asszonyokból, hiába dicsérgetik. vagy rettegni tanulnak valami tudóskodó félbolondnál. Ki sötét szobákban várja a szellemek eljövetelét, holott szellemnek ott már hűlt helye. vagy valami vén csavargó félnótás flótásra fülelnek, ki a hangok mélabúját bús szelektől leste el most aztán úgy flótáskodik, ahogy a szél fütyül, és bús hangokkal prédikál mélabút. És akadnak közöttük bizony olyanok is, akikből éjjeli őr lett. Kitanulták a kürtölést és fennen járkálnak éjszaka. Hogy felverjék álmukból a rég elszunnyadt dolgokat. Öt mondást hallottam tegnap éjjel régi dolgokról kinn a kert kapunál, ilyen borongósra szott éjjeli őrök mondásait. Apa létére nem gondoskodik eléggé gyermekeiről. Jobban gondoskodnak nála az emberapák. Hisz túl öreg. Egyáltalán nem gondoskodik már gyermekeiről, felelte a másik éjjeli őr. Vannak-e gyermekei egyáltalán? Kibizonyíthatná bizonyíthatná be, ha csak nem ő maga? Rég várom már, hogy tényleg bebizonyítsa egyszer. Bebizonyítsa. Hát bebizonyított ez valaha bármit is. A bizonyítás nehezére esik, annál többre tartja viszont, ha hisznek neki. Hát igen. A hit által üdvözül, már hogyha benne hisznek. A vének már csak ilyenek. Így vagyunk ezzel mi magunk is. Így beszélgetett a két éjjeli őr, a vén fénygyűlölők, aztán borongósan kürtjükbe fújtak. Így esett tegnap éjjel kinn a kertkapunál. Ám de az én szívem fuldoklott a nevetéstől, és nevettében majd megszakadt, és azt sem tudta hová legyen. Oldalam is belefájdult. Bizony mondom egyszer még megfojt a nevetés, ha részek szamarakat látok, és éjjeli őrök fognak Istenben kételkedni fülem hallatán. Avagy nem úgy van-e, hogy az ilyes kételkedésnek ideje is már rég lejárt? ki meri felverni még álmukból elrég elszenderült, fénygyűlölő dolgokat. A régi isteneknek rég vége már. És bizony mondom vidám és isteni jó végadatott nekik. Hogy halálba alkonyultak volna. Szemenszedett hazugság. Igazából egyszer csak halára nevették magukat. Akkor esett a dolog, midőn egy isten ajkát a legistentelenebb mondás hagyta el, ez egy az Isten. Ne legyen kívülem más Istened. Egy mogorva, vén. Szakállas Isten volt kiféltékenységében így megfeledkezett magáról. Az Istenek pedig mind felnevettek akkor, hogy renget alattuk a szék, és így kiáltoztak. Hát nem az e Istenben való, hogy vannak Istenek, ám de nincs Isten. Akinek van füle, hajja. Így beszélt Zaratusztra szeretett városában, melynek neve a Tarka Tehén. Innét ugyanis már csak két napi járásra esett a barlangja, ahol állatai vártak rá, lelkét pedig a hazatérés közelettére ujongást töltötte el.